Az elszántság jegyében hősök vagyunk mindannyian. Annyian. Büszkén egyenruhában mindig készen áll. Az elszántság jegyében hősök vagyunk mindannyian. Andris, a vezérbölcs is erős kardját a győzelem felé lendíti, mint a viharos ézortságát átszövi, előhaladva, mint a napfény az égen. A bajtársakat mindig védve büszke katonák körében. Cselló a hűség kőszikla kitartását soha nem törni. Hűsége olyait megtagadja, az alakulat védőbástyája, aki soha nem hagy cserben, bátran előre minden kihívásra készen áll a sötétében. Harcra készen az alakulat, Andris, Cselló, Groszkeri, Antoni, mindegy csapat. Büszkén egyenruhában mindig készen áll, az elszántság jegyében hősök vagyunk mindannyian. Ghost, a rejtett árnyék csendben őrizve a fényt, az éj sötétjében vezet, ahol a csillagok ragyognak fényt. A szél sebességével érkezik, az alakulatot vezetve, ahol a veszély leselkedik, ő az, aki soha nem félve. Carry-on, a stratégia mesteri, az eszével vívja meg a harcot, a tervét soha nem fogja fel, az ellenség mindig átveri, az alakulat géniusszal. Jó, menjünk. Hallod? Mert engem az Amina tanított. Ez az. Bicsek és angyel, a csend sötét lovagjai. Lépésről lépésre haladnak, céljuk egyértelmű, világos árnyak között mozognak, mint a szél halkan, hatékonyan. A veszélyben is megállnak, mint egy vasútállomáson. Fegyverek készen elrejtve az éjszakában, a terv a fejünkben, nincs szükségünk térkép.